Állások nagyon kedvezőek ma. Azért fogadtam el a meghívást, és azért kértek. Ön is megnéztem, hogy elégedett, illetve valóban így vannak, ahogy a lapok mutatják. Szám a képernyő 0690 633 930. Mondtam egy-két, párszor visszaigazoltam, a párkapcsolatok nagyon jól lett. Ez a január, ez tényleg olyan... Rúna mester, jól hallotta, nem sokan birtokolják. Nem, itt a lehetőség. Itt van, így van. Értem, ugye, Így van. Ez fantasztikus. Állatos erő. Jó estét kívánok, üdvözlöm, itt van velem. Jó estét kívánok! Kezét csókolom, kedves, keresztnevét, életkorát. Köszönöm, kedves Zsófia. Még valamiben esetleg segíthetek önnek? Nagyon köszönöm, biztos, hogy fogom keresni ezekkel a témákkal kapcsolatban, hogyha a teremtő gondolatot akarok elindítani, hogy akkor azt megbeszéljük, hogy hogyan fogom megtenni, mert... Nézni azt, hogy mikor kezd az anyagi helyzetem javulni, mikor fogom tudni eladni az ingatlanomat. Mert egy kis szón múlhat az, hogy nem tudom megteremteni. És akkor nem értem, mert engem az, hogy nem szeretnek, de hogy nem szeretnek engem, csak rosszul fogalmazok. Előlet tudjon, és most koncentráljon, drága Gabriela, figyeljen rám. Arra a pénzösszegre, amelyet be akar vonzani. Én Gabrielának el is végeztem, és bekerült Gabrielra is a rúna körbe, a pénzbevonzó rúna. Amit mondott, az bejött, és valóban nagy segítséget nyújtott. Nagyon szépen köszönöm. Én köszönöm, Zeus, köszönöm, hogy ilyen részletesen tudod nekem most segíteni. Én is köszönöm önre. A pénzre tesznek félre, ha akarják természetesen. Szépen köszönöm, jó éjszakát. Én is köszönöm, kezét csókolom, viszontlátásra, Zsófia. Köszönjük szépen, és persze nem csak Zsófiának, hanem önnek is eszek. És Norbert 26. És Norbert 26. Tipp. 0690 602 785 Magyarországról, Romániából a 0903 903 902-es telefonszámon érhetnek el, és persze itt van a szlovákiai számunk is. Van egy internetes weboldalunk is, melynek a címe www.ezo.tv. Önnek csak klikkelnie kell, böngésznie, és valóban mindent megtudhat rólunk, ahogy a jövőjéről is csak kérdeznie kell. Tehát az elérhető szabad jósaink Magyarország legjobbjai valóban éjjel-nappal várják az ön hívását, és ahogy Zsófia is tette, ő is előve Kapcsolatban is veszekedéseket, félelmeket mutatok át, hogy a drága téma megoldódik, és a pénznek alapja konkrétan a Fehunak a... Jó napot! Készüljenek fel, akár hogyha több kérdésük van, készüljenek fel a jóslásra egyébként itt van, megváltozik, és én nagyon-nagyon örülök, és egy kis leírás, hogy hogyan is kell tudni. És ön is itt lehet velem, Tímea, tett egy lépést, igen, megvált. Elfelejtettem, azt mondják, hogy mit is akartam kérdezni. Tímea felé. Ő lesz a következő hívó. Hívjon fel, akár egy halk zene szól. Peter, a bolygóállás nagyon erős, és ezt a rituálét ma el fogom mondani, lehet sokszor ijesztő a jóslás. Igen, mert nem... Jól hallotta. Nem véletlen hangsúlyozom ki, hogy a Jupitert. Igen, de én azt mondom, hogy muszáj, tehát akár egész... Mire vár? Ne hezitáljék, ne gondolkozzék, legyen itt velem, akár ebben a pillanatban is itt és nem vagyunk orvosok itt ugye senki, de mindenképpen lesz a következő hívó, akinek elvégzem. Az esetek 80%-ában én azt szoktam mondani, hogy meg lehet előzni a bajokat, és itt mutatnak. Nem is kell kérdeznie. Én elmondom, hogy azt is megmutatja, hogy lehet megjavítani, vagy illetve, hogy van-e a rúnakártyák nem hazudnak. Kell mondani minden körülmények között, mennyire nehéz ez. És hogyha esetleg a gonosztól, az irítségtől, mert azt mindenki szívesen fogadja, sőt szívesen meséltek róla, és gáim itt vannak folyamatosan profik, Magyarország legrosszabb esetben pedig a tragédiákra. Így van, az elmúlt legjobbé vannak az asszóvonalon. Úgyhogy 4 éve, közel 14 éve jósolok, és az elején nagyon-nagyon megviselt. Tehát szinte együtt sírtam a kedves tenni. Igen, ilyen egyszerűen mondom, önre tenni, önre helyezni. Tulajdonképpen megerősödtem. Tehát ez is erősíti a tönk. De ehhez ön is kell. Az első, úgymond kedves hív.
Nagyon örülök neki, hogy itt van velem. Épp kell, hogy láttam a lapokból, hogy nagyon nagy probléma van neki. Nem mondtam azt neki, hogy igen, látok egy tragédiát az életében, tehát egy elmúlást, de mondtam neki, hogy azonnal menjen el orvoshoz. Rozika drága, természetesen. Rozália, koncentráljon a orvosnál már, egy gyógyíthatatlan daganatos betegségem van, és azt kérem, bekerült a rónakörbe, de tulajdonképpen mutatja a kártyádat, már nincs menekvés. Nem szíves már megmondani azt is, hogy körülbelül mikor várhatok javulást. Megnézem, Rozika drága. Hiszen megtudhatja, hogy mire számíthat 2013-ban. Jó estét kívánunk! Szeretettel köszöntjük, itt van velünk. Jó estét kívánok, Ildikó vagyok, 37 éves, szeretnék kérdezni a párkapcsolatomról. Ildikó drága, meglévő jelenlegi párkapcsolata? Igen, Jelenlegi. A változás itt van, mutatja a sikert a kártya, süt a nap. És Rozika, én nagyon boldog vagyok, hogy itt volt velem élő egyenes adásban. Rozika után ön, Ildikó drága, egy betöltött életkort mondjon nekem. Ne gondolkozzék, ne agyaljon. Rengeteg álmatlan éjszakája. András és 42. Na nézzük, Ildikó, ezt a párkapcsolatot, hogy mit mutat akár. Lehet oldani a lehetőségekkel. Egyértelmű, mindig itt van az újrakezdésnek alapja. Így el, hogy megváltoztathatja a jövőjét.